Zene, hello, és üdvözlünk a csatornánkon. Nagyon örülök, hogy itt vagy. Talán hosszú napod volt, vagy talán te vagy az a fajta ember, aki inkább mély időkről és ősi lényekről álmodik, mint bárányokról. Akárhogy is, az este utazása neked szól. Most nem kell más tenned, csak pihenni. Engedd, hogy a légzésed lelassuljon, a gondolataid elpárologjanak, és a tested nehezzé váljon, mintha örökre a föld része lett volna. Mert ma este csendesen barangolunk az élet történetében. Nem egyenes vonalon, hanem mint egy ágazó, kuszafa. Egy történet, amelyet nem szavakban mesélünk el, hanem fosszíliákban, tollakban és a sejtjeidben rejtőző maradék génekben. A medúzáktól, amelyek visszafelé öregszenek, a madarakig, amelyek még mindig a dinoszauruszok árnyait hordozzák, az evolúció mindenhol ott van, még benned is. Lassúak leszünk, gyengédek, csak egy furcsa tény egyszerre. És mielőtt elkezdenénk, ha ezek a csendes felfedezések segítenek ellazulni, vagy békés módot adnak a napod lezárására, fontold meg, hogy finoman megnyomod a tetszik gombot, és feliratkozol a csatornára. Ez segít másoknak is ide találni. Egy álmos lélek egyszerre. Most kezdjük el. Az emberi embrióknak rövid ideig farkuk van. Az emberi fejlődés korai heteiben egy apró farok nyúlik ki az embrió gerincének alapjából, ami egyértelmű evolúciós visszhangja őszeinknek. Ez a farok csigolyákból áll, és még izmokat és idegeket is tartalmaz. A fejlődés 28. napján kezd el kialakulni, és körülbelül egy héttel később éri el a csúcs hosszát. Aztán a legtöbb esetben a test újra felszívja, és farokcsonttá vagy kokcigusszá válik. Időnként a babák is, még mindig épp farkakkal születnek. Ritka, de lenyűgöző bepillantás az evolúciós múltunkba. Csendes emlékeztető, hogy egykor közös testfelépítéssel rendelkeztünk olyan lényekkel, akik ezt a farkat egyensúlyozásra, mászásra vagy úszásra használták. Több baktérium gén van a testedben, mint emberi. A tested körülbelül 20,000 emberi gént tartalmaz, de a benned és rajtad élő baktériumok milliókat hordanak. Ezek a mikrobák nem csupán utasok. Segítenek megemészteni az ételedet, formálják az immunrendszeredet, sőt, még a hangulatodra és viselkedésedre is hatással vannak. A legtöbben a bélrendszeredben élnek, létrehozva azt, amit a tudósok mikrobájomnak neveznek, egy ökoszisztémát, amely több millió éven át együtt fejlődött az emberekkel. Ezek közül néhány baktérium generációkon keresztül öröklődik, épp úgy, mint a DNS-ed. Másokat ételből, talajból és más emberekből szedsz össze. Te nem csupán egyetlen organizmus vagy. Te egy járó, gondolkodó közösség vagy, félig emberi, félig mikrobiális, és teljesen az evolúciós történelem formája. A szem nélküli barlangi halak még mindig növesztenek szemüregi üregeket, majd felszívják őket. A sötét, csendes víz alatt a föld alatti barlangokban néhány halfaj teljesen elvesztette a szemét. De itt a furcsa rész. Az embrióik még mindig elkezdik kifejleszteni őket. Apró szemstruktúrák alakulnak ki, épp úgy, mint a rokonainknál. De aztán a növekedés megáll. A sejtek elkezdenek lebomlani, és a szövet visszaszívódik a testbe. Ez a regresszív evolúciónak nevezett jelenség felfedi, hogyan távolítsa el az evolúció azt, ami már nem hasznos. Gyakran hatékonyabb leállítani valamit, mint teljesen újraépíteni. Még a vakságban is ezek a barlangi halak csendes látásmintát hordoznak, a fény visszhangját, amely egykor irányította őseiket. A bálna medence csontyai még mindig ott vannak. A bálnák még mindig hordozzák a lábak halvány nyomait, amelyeket hátrahagytak. A csípőjük közelében lévő lágyszövet mélyén apró medencecsontok rejtőznek, amelyek már nem kapcsolódnak végtagokhoz, de még mindig jelen vannak. Ezek a struktúrák egykor a szárazföldi őseik járó lábait támogatták. Millió évek alatt, ahogy leszármazottaik alkalmazkodtak a vízi élethez, a csontok zsugorodtak és elvesztették eredeti funkciójukat. Mégis, az evolúció ritkán töröl el egy struktúrát teljesen. Ehelyett újra hasznosít, módosít, vagy egyszerűen hagyja, hogy ott maradjon. A Velszí-vestigális medence egy csendes anatómiai fosszília, egy test maradványa, amely egykor járt, most pedig csendesen siklik a tengeren. A zsiráf nyaka mindössze 7 csigolyából áll. A zsiráf nyaka, bár lenyűgözően hosszú, ugyanannyi csigolyából épül fel, mint a legtöbb emlős, csupán 7-ből. Minden egyes csigolya egyszerűen megnyúlt és kitágult az idő múlásával, létrehozva a híres tornyot, amely lehetővé teszi a zsiráfok számára, hogy a fák tetejét legerészve vagy nyakukkal küzdve részt vegyenek rituális harcokban.
Ez a korlátozás, a 7 csont mintázata, megmutatja, hogyan módosítja az evolúció a meglévő struktúrákat, ahelyett, hogy teljesen újakat találna ki. Hosszabb nyakat nem új csontok hozzáadásával hoztak létre, hanem azzal, hogy meghosszabbították, ami már ott volt. Még a legdrámaibb változások is gyakran a jól ismert minták apró módosításaiból származnak. A delfinek és a denevérek mindketten függetlenül fejlődtek ki az echolokációt. Az echolokáció, a hanggal való látás képessége, függetlenül alakult ki mind a delfinek, mind a denevérek esetében, két olyan állatnál, amelyeket millió évek választanak el egymástól, és teljesen különböző környezetben élnek. A delfinek sonárt használnak a zavaros óceánban való navigáláshoz, míg a denevérek magas hangú sikoltásokkal vadásznak rovarokra a sötétben. Ezek ellenére mindkét vonal hasonló genetikai változásokat fejlesztett ki a hallásuk és a hangkeltő gépezetük terén. Ez egy figyelemre méltó példa a konvergens evolúcióra, amikor hasonló kihívások vezetnek össze nem kapcsolódó fajokat ugyanarra az evolúciós útra. A hang a sötétség átszúrásának módjává vált. Két megoldás, amelyet kétszer, teljes elszigeteltségben alakítottak ki. A repülés többször is kialakult. Az ég tele van szárnyas lényekkel, de nem mindegyikük ugyanúgy szerezte meg őket. A madarak, denevérek és rovarok mind függetlenül fejlődtek ki a repülést. Még a pteroszaurák, a kihalt repülő hüllők is eltérő szájstruktúrával rendelkeztek a modern madaraktól. Minden esetben az evolúció azt vette, ami elérhető volt, egy kart, egy hártyát, egy sor pikkelyt, és átalakította valami olyanná, ami képes felemelni egy állatot a levegőbe. Ezek a repülés többféle feltalálása emlékeztet arra, hogy az evolúció nem egyenes vonal. Ez egy improvizációs, kísérletezési és hibázási, valamint lehetőségek folyamata. És néha 4 teljesen különböző módon emelkedik a magasba. Az emberi és a banán DNS megdöbbentően hasonló. Nehéz elhinni, de az emberek és a banánok DNS-ük körülbelül 60%-át osztják meg. Ennek az oka, hogy a Földön minden élet genetikai kódjának nagy része ugyanabból az ősi összetevőből áll az alapvető sejtfunkciókhoz, mint a DNS másolása, a cukrok lebontása vagy a fehérjék előállítása szükséges gének annyira alapvetőek, hogy milliárd éven át öröklődtek. A különbségek abban rejlenek, hogy ezek a gének hogyan vannak elrendezve, kifejezve és alkalmazkodva. Nyilvánvalóan nem vagy banán, de molekuláris szinten mindketten ugyanannak a mélyen ősi kódnak a variációit futtatjátok. Néhány gyíkfajnak nincs szüksége hímekre a szaporodáshoz. Bizonyos gyíkfajoknál a nőstények képesek teljesen hímek nélkül szaporodni. Ezt a folyamatot, amelyet partenogenezisnek neveznek, egyetlen nőstény képes végrehajtani, hogy utódokat hozzon létre, akik genetikai klónjai önmagának. Ez ritka a gerincesek között, de néhány sivatagi gyíkfajnál ez vált a normává. Bár ez a módszer korlátozhatja a genetikai sokféleséget, előnyei is vannak. Egy magányos egyed új populációt alapíthat. Nincs szükség párra. Ez egy figyelemre méltó példa arra, hogy az evolúció hogyan formálhatja a szaporodást olyan módokon, amelyek megszegik a szokásos szabályokat, különösen zord vagy elszigetelt környezetekben, ahol a párzási lehetőségek ritkák. Minden élet a Földön közös ősre vezethető vissza. Minden növény, minden állat, minden gomba és mikroba, amely valaha élt ezen a bolygón, a bánáktól a fűzfákig, a bélbaktériumokig, mind ugyanannak a megszakítatlan életfának a részei. Ha elég messzire visszavezetnéd az ágakat az időben, a tömeges kihalásokon és a kontinensek elmozdulásán túl, egyetlen ősi sejthez érkeznél. Ez több mint 3,5 milliárd évvel ezelőtt élt egy oxigén nélküli világban. Hosszú idővel az első halak vagy páfrányok előtt a genetikai anyaga ma minden élő lényben megtalálható. Nem csak a szüleidhez és nagyszüleidhez kapcsolódsz, hanem a gombákhoz, korellzátonyokhoz és még a tóiszafhoz is. Mindannyian unokatestvérek egy hatalmas és ősi családban. A bálnák négylábú szárazföldi emlősökből fejlődtek ki. Hosszú idővel azelőtt, hogy az óceánokban úszkáltak, a modern bálnák ősei a szárazföldön jártak. Patáik voltak, hosszú orruk és a sekély folyókban való átkelésre alkalmas végtagjaik. Több 10 millió év alatt utódaik fokozatosan egyre vízi életmódra álltak át. Lábuk rövidült, farokcsontjuk szélesedett, és orjukaik a fejük teteje felé vándoroltak. Az olyan fosszíliák, mint a pikacetus és az ambulacetus gyönyörűen megörökítik ezt az átmenetet, olyan állatok, amelyeknek egyaránt vannak szárazföldi végtagjaik és víz alatti hallásra alkalmas fülcsontjaik.
A mai bálnák még mindig hordozzák ennek az átalakulásnak a rejtett örökségét, apró, vestigális csípőcsontokkal, amelyek mélyen a húsukban rejtőznek. Ami négylábú gyűjtögetőként kezdődött, az lett a legnagyobb állat, amit a világ valaha látott. A madarak a dinoszauruszok élő leszármazottai. Legközelebb, amikor egy verebet vagy egy varjút látsz, próbáld meg elképzelni, mint egy apró, tollas dinoszauruszt, mert pontosan ez az. A modern madarak egy kis, gyors tollasteropodákákból fejlődtek ki, ugyanabból a csoportból, amelybe a Velociraptor és a Tyrannosaurus rex is tartozik. Ezek az ősi lények már rendelkeztek üreges csontokkal, éles látással és olyan tollakkal, amelyeket melegségre vagy díszítésre használtak. Idővel végtagjaik szárnyakká alakultak, és a csontvázaik könnyebbé váltak. De az evolúció nem törölte el az őseiket. A madarak továbbra is tojásokat tojnak. Még mindig van karmuk, csőrük, sőt a DNS-ükben dinoszaurusz gének nyomai is. Minden egyes vörösbegy, minden egyes begli, minden egyes galamb, akit elhaladsz, egy dinoszaurusz, amely megtanult repülni. A vestigális struktúrák az evolúció lábjegyzetei. Az állatok, köztük a saját testünk is, olyan jellemzőket tartalmaz, amelyek már nem szolgálják eredeti funkciójukat. Ezek vestigális struktúrák. Az evolúciós maradványok, amelyek egykor hasznosak voltak, de most megváltozott vagy csökkent formában fennmaradtak. Az emberi ribabőr egy példa erre. Egykor segítettek szőrös őszeinknek felfújni a bundájukat, hogy melegebbek legyenek, vagy nagyobbnak tűnjenek a ragadozók előtt. Ma már alig van hasznuk. Az emberi féregnyúlványt is úgy tartják, hogy egy távoli növényevő őső által használt növényi emésztőszer maradványa. Az evolúció ritkán töröl mindent tisztán. Megváltoztat, újrahasznosít, és alkalmanként elfelejt, csendes anatómiai nyomokat hagyva a múltunkra. Az antibiotikum rezisztencia az evolúció gyorsított változata. Amikor a baktériumok antibiotikumoknak vannak kitéve, a legtöbb elpusztul, de néha néhány túlél, köszönhetően a véletlenszerű genetikai mutációknak. Ezek a túlélők gyorsan szaporodnak, továbbadva a rezisztenciájukat. Csak hetek vagy hónapok alatt egy egész populáció fejlődhet ki egy olyan gyógyszer iránti immunitással, amely egykor megölte őket. Ez az evolúció, amely nem évmilliók alatt zajlik, hanem egyetlen kórházban vagy farmon belül. Ez egy élénk példa a természetes szelekció működésére. Azok a tulajdonságok, amelyek növelik a túlélést, elterjednek a populációban. Az antibiotikum rezisztencia globális egészségügyi válság, de egyben egy erőteljes valós idejű bemutató is arról, hogy mennyire könyörtelen és alkalmazkodóképes lehet az evolúció. A kacsacsőrű emlős egy genetikai időkapu, amelynek hercegi formájú csőre, szőre, úszólábai és tojásrakási képessége van. A kacsacsőrű szinte túl furcsa ahhoz, hogy valós legyen, de a teste minden része egy evolúciós történetet mesél el. Tejet termel, mint egy emlős, de tojásokat rak, mint egy hüllő. Elektromos érzékeléssel rendelkezik, amely lehetővé teszi, hogy a víz alatt észlelje a zsákmánya elektromos jeleit, ami ritka tulajdonság az emlősök között. Génei is ugyanolyan furcsák. A kacsacsőrűnek 10 ivari kromoszómája van, amelyek közül néhány a madarakéval hasonlít. Ez nem egy keverék. Ez egy élő pillanatkép az evolúciós elágazásról, amely megmutatja, mi történhet, amikor egy vonal saját furcsa útját járja be a mély időben. Az álkapocsizmok talán helyet adtak a nagy agyaknak. Az emberekben egy kulcsfontosságú gén, amely egykor erős álkapocsizmokat épített, NYH16 néven ismert, hordoz egy mutációt, amely inaktívvá teszi. Ősi primátus rokonainknak nagy rágóizmaik és kisebb koponyáik voltak. De a korai emberekben ennek a génnek a hiánya csökkentheti a mechanikai nyomást a koponyán, lehetővé téve az agykoponya tágulását. Akár a mutáció okozta a nagyobb agyakat, akár csak lehetővé tette őket, felfedi az evolúcióban rejlő finom, váratlan kompromisszumokat. Néha egy gén eltörik, és valami rendkívüli nő ki a mögötte hagyott térben. Az enamel gének felfedik halas eredetünket. A fogaid nyomokat hordoznak vízi ősödből. Az emberi genomban rejtőznek a gének törött változatai, amelyek egykor a test egészén, nem csak a fogakon, hanem a bőrön is előállították az enamelté, az ősi halak esetében egy kemény, zomántszerű bevonat segítette megvédeni az egész külső részüket. Az evolúciós idő során ezek a gének elvesztek vagy újrahasznosították őket, ahogy az állatok a szárazföldre léptek és belső vázat fejlesztettek ki. Ma az enamel csak a fogakon jelenik meg, a test többi része pedig puha.
De ennek a páncélnak a szelleme kódolva maradt a DNS-edben, mint egy evolúciós suttogás, jóval azelőtt, hogy a végtagok valaha is szárazföldet értek volna. A tesztic volt a hal, amely járt. 2004-ben felfedezett tisztoik egy 375 millió éves fosszíliát képvisel, amely áthidalja a halak és a négylábú szárazföldi állatok közötti szakadékot. Kínálta a gíjeit és úszonyait, de tüdői és csuklószerű csontjai is voltak, amelyek képesek voltak megtartani a testét sekély vízben vagy iszapos síkságokon. Lapított fejével és rugalmas nyakával a hal és a szalamandra közötti kereszteződésre hasonlított. A tesztic nem közvetlen ősünk, de része a tranzicionális rejtvénynek, amely megmagyarázza, hogyan mozdult az élet a vízből a szárazföldre. Az evolúció nem ugrik. Apró változásokkal építkezik, amíg az úszonyok lábakká nem válnak, és a folyók erdőket nem táplálnak. A tasmaniai farkasok más néven kutyák voltak. A kihalt tasmaniai farkas vagy tillacine meglepően hasonlított egy kutyára. Hegyes fülek, csíkos hát és minden. De még csak nem is placentáris emlős volt. Marsupial volt, közelebb állt a kengurukhoz, mint a farkasokhoz. Az elszigetelt Ausztrália kontinensén szinte azonos koponyaformát, járást és vadászati viselkedést fejlesztett ki az igazi farkasokkal egy konvergens evolúció nevű folyamat révén. Annak ellenére, hogy több mint 100 millió év evolúció választotta el őket, a húsevő ragadozó szükségletei mindkét állatot ugyanabba a formába formálták. Az evolúció gyakran megismétli önmagát. Nem pontosan, de elég közel ahhoz, hogy hátborzongató legyen. A pingvinek feladták a repülést, hogy mesterei legyenek az óceánnak. A pingvinek nem felejtették el, hogyan kell repülni. Elcserélték. Millió évek alatt a szárnyaik zsugorodtak és megmerevedtek, tökéletes úszólábakká váltak a merüléshez. Csontjaik nehezebbé váltak, már nem voltak üregesek, mint a repülő madaraké. A tolluk sűrű vízálló rétegekké tömörült. Ezek a változások rendkívüli ügyességet adtak nekik a víz alatt, ahol a tengeren torpedók kecsességével repülnek. Ez a váltás árat követelt. Már nem tudtak az égbe emelkedni. De az evolúció nem a tökéletességre törekszik, csak a elegendőségre. A Déli-óceán fagyos vizeiben a pingvinek olyan finoman hangoltak, mint bármelyik sasa repülésben. A lovaknak régen ujjaik voltak. A modern lovak egyetlen ujjra állnak. Erős patáik megnagyobbodott középső ujjak, amelyek a sebességre és állóképességre fejlődtek ki a nyílt síkságokon. De ha visszamegyünk több mint 50 millió évet, a korai lovak, mint az Eohippus, 4 ujjal rendelkeztek az előső lábukon és 3-mal a hátsón. Ezek a kis erdőben élő lények puha, több ujjú lábukkal tapostak a sűrű ajnövényzeten. Ahogy a füves területek terjedtek és a ragadozók gyorsabbá váltak, a természetes kiválasztódás a hosszabb végtagokat és az egyszerűbb, hatékonyabb lábakat részesítette előnyben. Az oldalsó ujjak zsugorodtak és eltűntek. Ami ma megmaradt, az egy áramvonalas végtag, amely egykor egy elágazó lábból származik, elegáns kompromisszum az ősiség és a környezet között. A molylepkék meg tudják zavarni a denevér radarját. Néhány tigrismoly kifejlesztette azt a képességet, hogy összezavarja legnagyobb ragadozóját, a denevért. Speciális szerveik, amelyeket timlenek hívnak, gyors ultrahangos kattogásokat bocsátanak ki repülés közben. Az emberi fül számára ez csend. De egy echolokációt használó vadászó denevér számára ez statikus. Egy akusztikus felhő, amely elmoshatja a molylepke testének körvonalait, vagy hamis helyet sugallhat. Ez az akusztikus védelem ritka példája a biológiai ellenintézkedéseknek, mint a szónár zavarás a katonai technológiában. Ez egy evolúciós fegyverkezési verseny, amely a sötétségben zajlik. Minden egyes finomítás a denevér sonarjában újabb fejlesztést von maga után a molylepkék rejtőzködésében. A tengeri lovakapái hordozzák a kicsinyeiket. Az állatvilág többségében a nőstények hordozzák az embriókat, de a tengeri lovaknál nem így van. Itt a szerepek megfordulnak. A nőstény a tojásait a hím hasán lévő zsebbe helyezi, ahol ő megtermékenyíti és védi őket a fejlődésük során. A zseb oxigént, tápanyagokat és még összehúzódásokat is biztosít a születés során. Ez a szülői szerepek megfordulása ritka a gerincesek között, de a tengeri lovaknál ez a norm. Az evolúció nem követi a társadalmi konvenciókat. Arra reagál, ami működik. A kusza tengeri fűben, ahol a tengeri lovak élnek, ez a megoldás több időt ad az anyáknak a tojások előállítására, míg az apák őrzik a következő generációt.
A meztelen földi kutya nem érzi a fájdalmat ugyanúgy. A meztelen földi kutyák föld alatt, sötét, zsúfolt alagutakban élnek, magas széndioxid szinttel. Idővel úgy fejlődtek, hogy kezelni tudják ezt a környezetet olyan módon, ahogyan szinte egyetlen más emlős sem. Az egyik legszokatlanabb tulajdonságuk, hogy nem érzik bizonyos típusú fájdalmat. Idegreceptorai nem reagálnak savra vagy kapszaicinra, arra a vegyületre, amely a csilipaprikát csípőssé teszi. Ez az érzéketlenség valószínűleg a füllett, savas alagutakhoz való alkalmazkodás mellékhatásaként fejlődött ki. Furcsa világukban a fájdalomjelek állandóak és haszontalanok lennének. Így az evolúció kikapcsolta őket. Ez egyike a sok furcsaságnak, ami ezeket a ráncos rágcsálókat evolúciós kiugrókká teszi. Az elefántok előre forgatják a fogaikat. Akkor, amikor az embereknek egy felnőtt fogsoruk van, amely alulról emelkedik ki, az elefántoknak egy szalagszerű rendszerük van. Óriási rágófogaik mélyen nőnek az állkapcsukban, és lassan előre mozognak, ahogy az idősebb fogak elkopnak. Egy életen át 6 készletet használnak ezekből a rágólemezekből. Minden új rágófog nagyobb és tartósabb, mint az előző, képes kérget, gyökereket és rostos növényzetet rágni. Végül még a végső pár is elkopik. És a vadonban ez meghatározhatja egy elefánt élettartamát. Ez egy csendes példa arra, hogyan formálja az evolúció nem csak a testeket, hanem az idő múlását is bennük. Az emberi bőrszín sokszor fejlődött. Az emberi bőrszín az evolúció egyik leglátványosabb példája. És ez nem egyszer történt meg. A magas UV-sugárzású környezetben élő populációk sötétebb bőrt fejlesztettek ki a DNS károsodás elleni védelem érdekében és a folsabb megőrzésére, míg az alacsony UV-zónákban élők világosabb bőrt alakítottak ki, hogy több napfényt tudjanak elnyelni a D-vitamin szintéziséhez. De ez függetlenül történt a világ különböző részein. Például az afrikai és déli-indiai sötétbőrű populációk genetikailag eltérőek, és az európaiak és kelet-ázsiaiak világos bőre különböző genetikai mutációk révén alakult ki. Az emberi bőrszín nem lineáris gradiens, hanem a napfényre adott helyi evolúciós megoldások foltja. A prám szarvas gyorsabb, mint ragadozói. Észak-Amerika prám szarvasantilopeje több mint 55 mérföld/óra sebességgel tud futni, ami messze gyorsabb, mint bármelyik élő ragadozója. De az a múltban rejlik. A jégkorszak alatt a prám szarvasok a síkságokon osztoztak a már kihalt amerikai gepárdokkal, gyorslábú vadászokkal, akik arra ösztönözték a prédaállatokat, hogy nagyobb sebességre fejlődjenek. Amikor ezek a ragadozók eltűntek, a prám szarvas megőrizte futási képességét. Most egy olyan faj, amely egy olyan versenyre lett felépítve, amely már nem zajlik. Az evolúció nyomokat hagy nem csak arról, ami létezik, hanem arról is, ami eltűnt. Egyfajta ökológiai szellemírás, amely csontokba, szenuszokba és lenyűgöző sebességkitörésekbe van beleírva. A gégeideged a mellkasodon kanyarog. Az emberi testben az egyik ideg, amely a hangodat irányítja, a visszatérő nyelvi ideg furcsa hosszú utat tesz meg. Ahelyett, hogy közvetlenül az agyadból a hangszálathoz menne, leereszkedik a mellkasodba, és körbefonja az aortát, mielőtt visszatérne felfelé. Ez a kitérő egy evolúciós relikvia. A halakban az ideg egy rövid utat tett meg egy közeli artéria körül. Ahogy a nyak és a mellkas hosszabbá vált a 4 lábon járó őszeinknél, az ideg megnyúlt, de soha nem gyökerezett meg. Még a zsiráfoknál is ugyanaz az ideg ezt az abszurd kitérőt teszi, több mint 15 láb hosszan. Az evolúció nem épít újjá mindent a nulláról. Átalakítja, ami már ott van. A kaktuszok és az eufóbiák hasonlítanak egymásra közös őse nélkül. Az amerikai kaktuszok és az afrikai eufóbiák feltűnően hasonlítanak, mindkettő vastag bordázott szárakkal, tüskékkel és vízmegőrző szövetekkel rendelkezik. De egyáltalán nem állnak közel egymáshoz. Hasonlóságuk a konvergens evolúció eredménye, különböző vonalak, amelyek ugyanazokra az alkalmazkodásokra jutottak el ugyanazokkal a környezeti nyomásokra válaszul. Mindkét növénynek vízmegtartásra, a növényevők elriasztására és az intenzív napfény túlélésére volt szüksége. Az evolúció ugyanabba a megoldásba formálta őket, teljesen különböző kiindulási anyagokból. Ha nem tudnád jobban, azt hihetnéd, ikrek, de hasonlóságuk csak a bőr felszínén van. A színlátás különböző módokon fejlődött. Az emberek gazdag színekben látják a világot, köszönhetően a szem háromféle kúpsejtjének. De nem vagyunk egyedül.
A madarak, pillangók, mantiszrákok és néhány hüllő még több színt látnak, sok közülük az ultraibolya tartományba is kiterjed. Ami lenyűgöző, hogy a színlátás függetlenül fejlődött ki különböző állatcsoportokban. A rovarok és a gerincesek nem ugyanazokat a géneket vagy még csak nem is ugyanazokat a retinális pigmenteket használják. Egyszerűen hasonló megoldásokra jutottak. Néhány főemlősnél a színlátás újra fejlődött, miután korábbi őseik elvesztették azt. Az evolúció nem őrzi meg a tulajdonságokat, ha csak nem szolgálnak célt, de hajlandó újra feltalálni őket, amikor a körülmények megfelelőek. A krokodilok élő fosszíliák, valahol. A mai krokodilok szinte teljesen azonosak több mint 200 millió évvel ezelőtti őszeikkel. Ezért kapták az élő fosszíliák nevet. De míg külső formájuk nem sokat változott, belső biológiájuk továbbra is fejlődött. A krokodilok hihetetlenül hatékony keringési rendszerekkel rendelkeznek, amelyek képesek több mint egy órán át visszatartani a lélegzetüket. Szívük egyedülállóan alkalmazkodott a merüléshez. Viselkedésük, beleértve az anyai gondoskodást és a vokális kommunikációt, meglepően fejlett. Az evolúció nem mindig jelent látható változást. Néha maga a stabilitása alkalmazkodás, a jel, hogy az ősi terv még mindig működik a modern világban. A erszényesek és a placentások párhuzamos evolúciót mutattak. Az erszényesek, mint a kenguruk, koalák és vombatok, külön fejlődtek a placentás emlősöktől. Mégis, mindkét csoport végül figyelemre méltóan hasonló formákat alakított ki. Vannak erszényes változatai a vakondoknak, hangyászszünöknek, egereknek és még farkasoknak is. Ezek a tükörformák egy újabb példája a konvergens evolúciónak. Különböző konstansokban, elszigetelt evolúciós színpadokon hasonló ökológiai nyomások hasonló formákat eredményeztek. Nem arról van szó, hogy az egyik csoport lemásolta a másikat, hanem arról, hogy a környezet ugyanúgy formálta őket. Az evolúciót nem érdekli, honnan származik egy megoldás, csak az, hogy működik. A fakopáncsok természetes ütéselnyelőket fejlesztettek ki. Egy fakopáncs akár 1000-szeres erővel üti a fát, mégsem rázkódik meg az agya. Ennek az oka, hogy kifejlesztett egy sor alkalmazkodást az ütközés elnyelésére. Ezek közé tartozik a megvastagodott koponya, a rugalmas csőrhegy, a szivacsos csontstruktúra, sőt egy speciális hájelit csont is, amely körülöleli a koponyát, mint egy biztonsági öv. A szemei is millisekundumokkal az ütközés előtt záródnak, hogy megakadályozzák a retinális sérüléseket. Ebből semmi sem történt egyik napról a másikra. Számtalan apró lépésre volt szükség millió éven át. Mindegyik megőrizte azokat a madarakat, amelyek kicsit erősebben tudtak csípni és túlélni. A lapos halak aszimmetrikus arcokat fejlesztettek ki. A lapos halak, mint a nyelvhalak és a tőkehal, úgy kezdik életüket, hogy normális halaknak tűnnek, egy-egy szemmel a fej két oldalán. De ahogy fejlődnek, az egyik szem lassan elvándorol, hogy csatlakozzon a másikhoz, és a hal elkezd oldalra úszni a tengerfenéken. A felnőtt test teljesen aszimmetrikussá válik. Ez a furcsa átalakulás egy egyedi evolúciós út eredménye, amely lehetővé tette a lapos halak számára, hogy tökéletesen beleolvadjanak az óceán fenekébe. A kövületek átmeneti formákat mutatnak, félig elmozdult szemekkel, megörökítve a folyamatot a mutáció közepén. A fejlődésnek nem kell szimmetrikus szépséget létrehoznia. Csak annyira van szüksége, hogy a túlélés működjön. A koaláknak olyan ujjlenyomatai vannak, mint nekünk. A koalák ujjlenyomatai annyira részletesek és emberiek, hogy még mikroszkóp alatt is nehezen megkülönböztethetők a mieinktől. A merev hurkok és örvények függetlenül fejlődtek ki, nem egy közös ősből a főemlősökkel, hanem konvergens evolúció eredményeként. Az ujjlenyomatok tapadást biztosítanak a megfogáshoz, különösen sima kéreg esetén, és segíthetnek a tapintási érzékenységben. Ez azt jelenti, hogy a koalák, akik csendesen másznak az eukaliptuszfákon, függetlenül ugyanarra a súrlódásfokozó jellemzőre jutottak, amelyet az emberek használnak szerszámkészítéshez. A természet gyakran újra meglátogatja legjobb ötleteit, még váratlan helyeken is. Néhány pillangónak átlátszó szárnya van. Míg a legtöbb pillangó élénk színekkel kápráztat el, néhány szinte láthatatlan szárnyakkal fejlődött ki. Az olyan fajok, mint a közép-amerikai üvegszárnyú pillangó, olyan pikkelyekkel rendelkeznek, amelyek távol vannak egymástól vagy hiányoznak, lehetővé téve a fény áthaladását. A hatás lenyűgöző. A szárnyak élő üveglapokká válnak.
Ez az alkalmazkodás álcázást biztosít, megnehezítve a ragadozók számára, hogy észrevegyék őket repülés közben. Az átlátszóság a szárazföldi állatoknál ritka, de az esőerdő foltos fényében ez egy erőteljes formája a láthatatlanságnak. A fejlődés nem hozta létre ezeket a szárnyakat a semmiből. Csak csökkentette a fényt visszaverő részeket, lehetővé téve, hogy a világ átcsüssön rajtuk. A vakontpatkányok oxigén nélkül éltek meg. A meztelen vakontpatkányok tele vannak evolúciós meglepetésekkel. De a legfurcsább alkalmazkodásuk az oxigén nélküli túlélés képessége. Alacsony oxigénszintű környezetben a fruktózra váltanak a glükóz helyett, egy trükk, amelyet általában csak növényeknél láthatunk. Ez a váltás segít fenntartani az agy és a szív működését, még akkor is, ha az oxigénszint közel nullára csökken. A legtöbb emlős perceken belül meghalna ilyen körülmények között. De a vakontpatkányok, amelyek millió éven át zsúfolt, rosszul szellőző alagutakban formálódtak, kifejlesztettek egy alternatív megoldást. Ők az egyetlen emlősök közé tartoznak, akik valódi anoxiát élnek túl, a növényvilágból kölcsönzött stratégiával. A kutyák jobban olvassák az emberi érzelmeket, mint a csimpánzok. Az évezredek során a háziasítás során a kutyák kifejlesztették azt a ritka képességet, hogy olvassák a finom emberi jeleket, beleértve az arckifejezéseket, a hangszínt és még azt is, hogy merre mutatunk. Tanulmányok kimutatták, hogy a kutyák jobban teljesítenek a humán társadalmi gesztusok értelmezésében, annak ellenére, hogy a csimpánzok a legközelebbi rokonaink. Ez a képesség valószínűleg a szoros partnerség révén alakult ki az emberekkel. A korai kutyák, akik jobban tudták előrejelezni az emberi szándékokat, talán többet ettek, többet menedéket kaptak, vagy jobban bíztak bennük. Idővel a fejlődés az érzelmi hangoltságot részesítette előnyben. A kutyád nem csak hűséges. Biológiailag úgy van beprogramozva, hogy megértsen téged. Az októpuszok képesek saját RNS-üket szerkeszteni. A legtöbb állattal ellentétben az októpuszoknak figyelemre méltó képességük van arra, hogy saját RNS-üket szerkesszék, azokat a molekulákat, amelyek segítenek a genetikai utasítások fehérjék kialakításában. Ez azt jelenti, hogy valós időben finom hangolhatják, hogy mely fehérjék készülnek, lehetővé téve a rugalmas válaszokat a környezetükre. Ez nem állandó változás a DNS-ükben, hanem egy ideiglenes elmozdulás abban, ahogyan a DNS kifejeződik. Ez a mechanizmus ritka, és valószínűleg költséggel jár. Az oktopusok úgy tűnik, hogy feláldozzák a genetikai mutációk arányát a nagyobb rövidtávú alkalmazkodás érdekében. Egy folyamatosan változó, információban gazdag világban, mint az óceán, az evolúció rugalmas elmét és ahhoz illő testet adott nekik. A madarak olyan színeket látnak, amelyeket az emberek el sem tudnak képzelni. Sok madárnak 4 színreceptor található a szemében a mi háromunkkal szemben, lehetővé téve számukra, hogy lássák az ultraibolya fényt és a színek olyan kombinációit, amelyek meghaladják az emberi észlelést. Ami számunkra egy sima barna verébnek tűnik, az egy másik madár számára egy UV-tükröző mintákból álló káosz lehet. Ez a kibővített látás szerepet játszik a párválasztásban, a navigációban és az élelemkeresésben. A tollak, amelyek számunkra unalmasnak tűnnek, a megfelelő fényben élénken ragyoghatnak. Az evolúció úgy hangolta a szemüket, hogy egy gazdagabb világot láthassanak, olyat, amit még teljesen leírni sem tudunk. Néhány tengeri csiga fotoszintetizálni tud. A fényes zöld tengeri csiga, az Ellesiot kifejlesztette azt a képességet, hogy ellopja a kloroplasztokat, az algák fényelnyelő részeit, és működőképesen tartja őket a saját sejtjein belül. Ez lehetővé teszi a csiga számára, hogy fotoszintetizáljon a napfény felhasználásával, hogy energiát termeljen, akár csak egy növény. A csiga úgy tűnik, hogy néhány algagént is beépített a saját DNS-ébe, valószínűleg horizontális génátvitel révén. Ez egy lenyűgöző példája az evolúciós lopásnak. Egy birodalom kölcsönöz eszközöket egy másiktól. Egy rövid ideig ez az állat napenergiával működő hibridként él, elmosva a határt a növény és az állat között. A kívi madarak az orjukaikat használják az élelem kiszagolására. A legtöbb madár a látás alapján találja meg az ételt, de a kívi, a kis, repülni nem tudó madarak, amelyek Új-Zélandon őshonosak, más evolúciós utat választottak. Az orjukaik a hosszú csőrük végén helyezkednek el, lehetővé téve számukra, hogy kiszagolják a talajban elásott rovarokat, férgeket és gyökereket. Szaglásuk a legjobb az összes madár közül.
Ez egy szokatlan tulajdonság, amely a föld alatti élelemkereső életmódjukkal együtt fejlődött ki. Míg a legtöbb madár a látásra támaszkodik, a kívi az illatot használja, egy olyan különc, amelyet az elszigeteltség és az erdőtalaj csendes követelményei formáltak. A marsupialis vakondok és az igazi vakondok hasonlítanak egymásra, de nincsenek rokonságban. Az Ausztráliában őshonos marsupialis vakondok és a világ más részein található placentális vakondok rendkívül hasonlítanak egymásra. Mindkettő kicsi, vak és sűrű szőr borítja. Mindkettő bonyolult alagútrendszereket ás, és kutyaszerű végtagokkal rendelkezik, de genetikailag virágok választják el őket. Az egyik marsupialis, a másik placentális emlős. Hasonlóságaik a konvergens evolúció eredményei, nem közös ősiség. Az evolúció, szembesülve a hasonló föld alatti életmóddal, mindkét állatot szinte azonos formákra formálta, teljesen különböző kiindulási anyagok felhasználásával. Ők evolúciós visszhangok, két egymással nem rokon lény, amelyeket ugyanarra a válaszra formáltak. Néhány orchidea megtéveszti a rovarokat, utánozva a párjaikat. Bizonyos orchidea fajok úgy fejlődtek ki, hogy utánozzák a nőstény rovarok megjelenését és illatát, csalogatva a gyanútlan hímeket, hogy párzási kísérletet tegyenek a virággal. Ezek alatt a sikertelen párzási kísérletek alatt a pálen rátapad a rovarra, és eljut a következő virághoz. Ez a fajta megtévesztés olyan precíz, hogy gyakran magában foglalja a konkrét rovarfajok pontos alakjának, színének és még feromonjainak a másolatát is. Ez nem csupán álcázás, hanem csábítás. A túlélés játékában az evolúció néha az illúziót részesíti előnyben az őszinteséggel szemben, és ezek az orchideák a növényvilág mester manipulátorai lettek. A pókhálófonál több, magas teljesítményű anyaggá fejlődött. A pókok különféle fonalakat állítanak elő, mindegyik más tulajdonságokkal rendelkezik, ragadós, rugalmas, erős vagy finom. Ezek a fonalak különböző mirigyekből származnak. Mindegyik egyedi célt szolgál. Pré csapdázása, tojások becsomagolása, hálók építése vagy meneküléshez húzó vonalak létrehozása. A selyem evolúciója nem egyetlen esemény volt, hanem innovációk sorozata több százmillió éven át. Néhány selyem súlyra keményebb, mint a acél, míg mások a kevlar rugalmasságával vetekednek. Ez a természet egyik legváltozatosabb biológiai anyaga, amelyet nem egyetlen találmány formált, hanem a specializált funkciók evolúciós rétegezése. Az elektromos halak izomból fejlődtek ki szerveket. Számos halcsoportban az elektromosság függetlenül fejlődött ki a rájáktól az angolnákig és a késes halakig. Ezek az elektromos szervek módosított izomsejtekként kezdődtek, amelyek már nem húzódnak össze, hanem kis elektromos töltéseket termelnek. Ezeket a sejteket egymásra rakva és kimeneteiket összehangolva a halak feszültséget tudnak létrehozni. A gyengén elektromos halak esetében a mező navigációra és kommunikációra szolgál. Az erősebb fajok, mint az elektromos angolna, fegyverként használják. Ugyanaz a biológiai eszköz, az izom, újra és újra valami sokkolóvá alakult. Az evolúció nem találta fel az elektromosságot. Csak kölcsönvette az izmokat és újra vezette őket. A denevérek genetikai szempontból közelebb állnak a bálnákhoz, mint az egerekhez. Első pillantásra a denevér úgy tűnhet, mint egy közeli rokon az egérhez, kicsi, szőrös és éjszakai. De genetikailag a denevérek közelebb állnak a bálnákhoz és az emberekhez, mint a rágcsálókhoz. Mindhárom a Larachiteria nevű csoporthoz tartozik, amely a központi emlősök fővonala. Ez a meglepő kapcsolat hangsúlyozza a vizuális hasonlóság határait. Az evolúció az állatokat a környezetükhöz formálja, nem pedig az őseikhez. A szárnyak és a bajuszok félrevezethetnek. Csak akkor látjuk az evolúciós fa valódi alakját, ha a géneket nézzük, nem a megjelenést. Néhány béka teljesen kihagyja a békalencse szakaszt. Míg a legtöbb béka vízi békalencseként kezdi életét, egyes fajok úgy fejlődtek ki, hogy teljesen megkerüljék ezt a szakaszt. Ezek a békák a tojásaikat szárazföldön vagy fákon rakják le, és az embriók közvetlenül apró, teljesen kifejlett békák formájában fejlődnek ki. Egyes esetekben a fiatalokat még a szüleik hátán is hordozzák. Ez az evolúciós váltás megszünteti a kockázatos vízi fázist, védve a fiatalokat a ragadozóktól és a környezeti ingadozásoktól. Emlékeztet arra, hogy az evolúció nem csak a testeket formálja, hanem az életciklusokat is átalakítja. Még a metamorfózis olyan ősi folyamata is átírható, amikor a környezet jobb utat követel.
Az axolot egész életében fiatal marad. Az axolot, Mexikóból származó szalamandra soha nem megy át teljes metamorfózison. Ahelyett, hogy szárazföldi felnőtté alakulna, megőrzi fiatal vízi formáját a szexuális érettségig, ezt a jelenséget neoteninek nevezik. Megtartja a kopoltyúit, lapos farkát és külső úszonyait, még akkor is, amikor teljesen képes a szaporodásra. Ez az evolúciós választás lehetővé tette az axolot számára, hogy virágozzon egy stabil vízi környezetben, elkerülve a transformáció energiaigényét és kockázatait. Egy olyan világban, ahol a legtöbb kétéltű a metamorfózisra van ítélve, az axolot más utat választott, amely az örök fiatalsághoz vezetett. A galambok képesek felismerni magukat a tükörben. A tükörben való önfelismerés ritka az állatvilágban, és gyakran a magasabb kogníció tesztjének tekintik. Meglepetésre a galambok, akiket gyakran egyszerűnek tartanak, át tudják ugrani ezt a tesztet, ha megfelelően képzik őket. Felismerik a saját testükön lévő színes jelet, amely csak a tükörképükben látható, és megpróbálják eltávolítani, ezzel jelezve, hogy értik, hogy a kép önmagukról készült. Ez egy olyan szintű önismeretet sugall, amely függetlenül fejlődött ki a főemlősöktől, delfinektől vagy elefántoktól. Az evolúció nem mindig helyezi a komplexitást oda, ahol várnánk. Néha elrejti azt egy városi madár tollai között. Az kettő az ujjaikat eszközként használja. Az kettő, Madagaszkárról származó éjjeli lemúr, rendkívül hosszú, vékony középső ujjat fejlesztett ki, amelyet arra használ, hogy kopogjon a fára, hallgassa a üreges helyeket, és kifejtse a lárvákat, ezt a vadászati módszert purposeful foragingnak nevezik. Ez a viselkedés rendkívül hasonló ahhoz, ahogyan az emberek eszközöket használnak. Az kettő ujját egy ízület és foglalat tartja, amely széles mozgástartományt biztosít. Fülei rendkívül alkalmazkodtak a rovarok mozgásának hangjának észlelésére. Ez az evolúciós niche, részben denevér, részben fakopáncs, részben főemlős, megmutatja, hogyan tud a specializált anatómia és viselkedés egyetlen elegáns megoldásba összeolvadni. A gibbonok balonízületes csuklókkal swingelnek. A gibbonok az egyetlen főemlősök, akik a brecucen, karkarra lengést használják fő mozgásformájuként. Ehhez hatékonyan fejlődtek ki egyedi csuklóízületek, amelyek egyensúlyozó foglalat struktúrával rendelkeznek, hasonlóan a válhoz. Ez lehetővé teszi, hogy a csukló szabadon forogjon, csökkentve a terhelést és növelve a sebességet. Hosszú ujjaikkal, erős vállukkal és könnyű testfelépítésükkel a gibbonok több mint 30 lábnyi távolságot is át tudnak swingelni. Ez egy akrobatikus csoda, amely nem a látványosságért, hanem a túlélésért fejlődött ki a fák lombkoronájában. Az evolúció nem új részeket talált ki. Finomította, ami már ott volt, a gyönyörű repülés érdekében az erdőn keresztül. A lajhár az ételeit jégkorszakos sebességgel emészti meg. A lajhárnak az állatvilág egyik leglassabb emésztőrendszere van. Levél alapú étrendjük alacsony tápanyagtartalmú, és anyagcseréjük rendkívül lassú. Egy lajhárnak több mint 2 hétbe telhet, hogy teljesen megemészen egyetlen étkezést. Ehhez támogatásként több kamrás gyomorral rendelkeznek, amely tele van olyan speciális mikrobákkal, amelyek lebontják a kemény növényi rostokat. Lassan mozgó, alacsony testhőmérsékletű és minimális kalóriaszükségletű életmódjuk mind része ugyanannak az evolúciós stratégiának. Kevesebbet tenni, kevesebbet költeni, és elkerülni a ragadozókat azzal, hogy szinte láthatatlanná válnak. Az esőerdő lombkoronájában a türelem nem csupán erény. Ez egy túlélési taktika. Néhány barnacle bálna bőrében él. A barnacleká legjobban arról ismertek, hogy sziklákhoz vagy hajólyukakhoz tapadnak, de egyesek még tovább vitték parazita életmódjukat. Bizonyos fajok kifejlődtek, hogy beássák magukat a bálnák vastag bőrébe, élőszövetbe ágyazva magukat. Ott plankton szűrésével táplálkoznak, miközben hatalmas gazdáik az óceánon úsznak. Ez a közeli kapcsolat annyira specializált, hogy egyes barnacle fajok csak bizonyos típusú bálnákon találhatók. Ez annak a bizonyítéka, hogy az evolúció hogyan formálhatja meg az egész életciklusokat egy mozgó élő környezet körül, és hogyan alakíthat egy vándorló emlőszt lebegő zátonnyá. A vámpírdenevérek hőérzékelő orra fejlődtek. A vámpírdenevérek, amelyek emlősök és madarak vérével táplálkoznak, rendkívüli alkalmazkodást fejlesztettek ki. Az orrukon található speciális hőérzékelők lehetővé teszik számukra, hogy észleljék a bőr alatt áramló meleg vért. Ezek az érzékelők rendkívül érzékenyek,
képesek a vénák pontos helyének meghatározására teljes sötétségben. Az alapmechanizmus hasonló ahhoz, ami néhány kígyóban található, de függetlenül fejlődött ki. A denevér éles fogai és antikoaguláns nyáltrükkje csak a történet egy része. A valódi újítás a vér hőmérsékletén keresztüli látásképessége. Az evolúció ebben az esetben a tapintást hőérzékelésé alakította. A kacsacsőrű emlősnek 10 ivari kromoszómája van. A legtöbb emlős, beleértve az embereket is, 2 ivari kromoszómával rendelkezik, X és Y, de a kacsacsőrű emlős, mint az evolúciós kivétel, 10 kromoszómával bír, 5X-el és 5Y-nal a hímekben. Ezek reprodukció során láncot alkotnak, olyan kombinációkat átadva, amelyeket a tudósok még mindig próbálnak megérteni. Érdekes módon ezek közül néhány kromoszóma jellemzői hasonlítanak a madarakéhoz, ami egy régebbi genetikai rendszerhez való kapcsolatot sugall. Ez a bonyolult elrendezés az egyik sok furcsaság közé tartozik, amely a kacsacsőrű emlőszt az evolúciós történelem élő mozaikjává teszi. Részben emlős, részben hüllő, részben rejtély. Néhány páfrány több mint 180 millió éve nem változott. A Jurassic időszakra datált fosszilis ágyakban a tudósok olyan páfrányleveleket találtak, amelyek gyakorlatilag azonosak a ma növekvőkkel. Ezeket a növényeket néha élő fosszíliáknak nevezik, és túléltek tömeges kihalásokat, éghajlati változásokat és egész ökoszisztémák felemelkedését és bukását, alig valamilyen szerkezeti változással. Titkuk a rugalmasságban rejlik. A páfrányok spórákkal szaporodnak, különféle élőhelyeken nőnek, és tolerálják a gyenge talajt. Evolúciós szempontból korán megtalálták a nyerőformulát, és soha nem kellett sokat változtatniuk. A világ erdeiben az ősi zöld levelek még mindig pontosan úgy bontakoznak ki, ahogy a dinoszauruszok lába alatt tették. A medúzák függetlenül fejlődtek ki. A medúzák a Föld egyik legrégebbi állati vonalához tartoznak, és meghatározó jellemzőjük, a csalánsejt, semmi mással nem hasonlítható a biológiában. Ezek a cinidocitáknak nevezett sejtek apró horgokat tartalmaznak, amelyek érintkezéskor kilövelnek, villámgyorsan méreggel injektálva. Függetlenül fejlődtek ki bármilyen más fegyvertől az állatvilágban. Még lenyűgözőbb, hogy a medúzáknak nincs agyuk vagy központi idegrendszerük. Testük egyszerű, mégis a csalánzó mechanizmusuk hihetetlenül összetett. Az evolúció nem a gondolkodásra, hanem a túlélésre formálta őket. Egy úszó reflexekből és csápokból álló rendszer lebeg a félmilliárd év során. A tengeri lovak monogámiát fejlesztettek ki a halak világában. Az óceáni élet hatalmas folyékony világában a tartós párkapcsolatok ritkák, de a tengeri lovak kivételt képeznek. Sok faj monogám partnerségeket alkot, naponta üdvözlik egymást rituálékkal, sőt, úszás közben összekapcsolják a farkukat is. Ez a viselkedés összefügg az egyedi reproduktív rendszerükkel, ahol a hímek fejlődő embriókat hordoznak egy zsebben. Az evolúció úgy tűnik, hogy a stabil partnerségeket részesítette előnyben ezekben a lassan úszó lényekben, megbízhatóbbá téve a párkeresést és a megtermékenyítést. A verseny tengerében a tengeri ló más utat választott. A kötődés, a közös befektetés és egy gyengéd hűség útját. Néhány hangya robbanásra fejlődött ki. Dél-Kelet-Ázsia esőerdőiben bizonyos kamponotus hangyafajok drámai végső megoldást, az öngyilkosságot fejlesztették ki. Amikor fenyegetve érzik magukat, olyan erőteljesen összehúzzák a hasi izmaikat, hogy testük megreped, ragacsos mérgező vegyi anyagokat szabadítva fel, amelyek immobilizálják a támadókat. Ez az öngyilkos védekezés megvédi a kolóniát az egyén költségén, éles példája annak, hogyan kedvezhet a természetes kiválasztódás az önfeláldozásnak a szociális állatokban. Ez nem bátorság az emberi értelemben, hanem a biológia újrahasznosítása az együttműködés érdekében. Az evolúció ebben az esetben a testet olyan fegyverré formálta, amely nem vadászatra, hanem mások védelmére szolgál. A lungfish évekig képes víz nélkül élni. A lungfish ősi levegőt lélegző halak, amelyek képesek elviselni a szélsőséges szárazságot. Amikor édesvízi élőhelyeik kiszáradnak, a sárba ásnak, és nyálkás bábot választanak ki, belépve egy felfüggesztett animációs állapotba, amelyet eaktivációnak neveznek. Anyagcseréjük drámaian lelassul, és hónapokig, sőt évekig képesek túlélni ebben az állapotban, amíg visszatérnek az esők. Ez az alkalmazkodás milliók során fejlődött ki olyan területeken, ahol kiszámíthatatlanok a nedves és száraz évszakok.
Ez egy élő pillanatkép az evolúciós rugalmasságról, elmosva a határt a hal és a kétéltű, a mozgás és a nyugalom, az élet és a várakozás között. A papagájok a hangutánzást az emberekhez hasonlóan fejlesztették ki. A papagájok az egyik kevés nem emberi állat közé tartoznak, amelyek képesek az igazi hangutánzásra. A bonyolult hangok utánozásának és dialektusok kifejlesztésének képessége. A tanult vokalizációk, ellentétben az ösztönös hívásokkal, utánzást, memóriát és társadalmi kontextust igényelnek. Ez a képesség függetlenül fejlődött ki az emberi nyelvtől, teljesen különböző idegi körök használatával. Mégis az eredmény meglepően hasonló. A kommunikáció rugalmas, dinamikus módja. Néhány vadpapagájt még regionális akcentusok használatán is megfigyeltek, és a fogságban tartott madarak háztartási hangokat képesek kísérteties precizitással utánozni. A papagájok evolúciója valami meglepően közeli kultúrát szabadított fel, amely nem gének, hanem hang által öröklődik. Az englőhalak baktériumokat használnak a fény előállítására. Az óceán sötét mélységeiben a nőstény englőhalak egy fénylőcsalit hordoznak közvetlenül a szájuk felett, amelyet a zsákmány vonzására használnak. De a fény nem a saját testükből származik. Egy különleges szervben élő szimbiotikus baktériumok termelik. Ezek a mikrobák úgy fejlődtek, hogy máshol ne élhessenek, és az englőhalak fejlődtek ki, hogy táplálják és védjék őket. Cserébe a baktériumok fénylenek egy biolumineszkenciának nevezett kémiai folyamat segítségével. Ez egy olyan kapcsolat, amelyet a mélyidő és a teljes sötétség formált. Az evolúció partnerségeket épít az organizmusok között, hogy fényt teremtsen ott, ahol az nincs. A zsiráfok vérnyomása kétszer akkora, mint a miénk. Ahhoz, hogy a vért eljuttassák a tornyos fejükig, a zsiráfok olyan kardiovaszkuláris rendszert fejlesztettek ki, amely egyedülálló. Szívük hatalmas és erőteljes, képes a vérnyomásunknál több mint kétszeresének generálására. Artériáik vastagok és izmosak, és különleges szelepek akadályozzák meg a visszaáramlást, amikor le- vagy felemelik a fejüket. Ezen alkalmazkodások nélkül a vízivása egyszerű cselekedete agykárosodást okozhatna. Az evolúció úgy formálta meg a testüket, hogy alkalmazkodjanak ehhez a biológiai kihíváshoz, nem csak a nyakcsigolyákban, amelyeket látunk, hanem a szívük láthatatlan ritmusában is. A tevék ovális vörösvérsejtekkel rendelkeznek. A tevék híresek a púpjaikról, de egyik legfigyelemreméltóbb alkalmazkodásuk rejtve van a véráramukban. A legtöbb emlősben megtalálható kerek vörösvérsejtekkel ellentétben a tevék ovális alakúakkal rendelkeznek. Ez lehetővé teszi, hogy a vérük simán áramoljon, még akkor is, ha rendkívül dehidratáltak, mivel a sejtek rugalmasabbak és kevésbé hajlamosak a csoportosulásra. Akár a testük víztartalmának 25%-át is elveszíthetik, ami a legtöbb állat számára halálos szint, és mégis gyorsan regenerálódnak, amikor a víz visszatér. Az evolúció nem csak a túlélés érdekében formálta meg a vérüket, hanem a kitartás érdekében is a Föld egyik legzordabb környezetében. A fák sörényes mókusai jobban tolerálják az alkoholt, mint az emberek. Délkelet-Ázsia erdeiben a vadfák sörényes mókusai rendszeresen fermentált nektárt fogyasztanak a börtönpálmáról, amelynek alkoholtartalma hasonló a sörhöz. Mégsem mutatnak intoxikáció jeleit. Genetikai tanulmányok kimutatták, hogy a fák sörényes mókusai rendkívül hatékony alkoholelválasztó enzimeket fejlesztettek ki, amelyek lehetővé teszik számukra, hogy az etanolt feldolgozzák anélkül, hogy a legtöbb emlősre jellemző viselkedési hatást mutatnának. Úgy gondolják, hogy ez a tulajdonság segítette őket abban, hogy kihasználják egy olyan táplálékforrást, amelyet mások elkerültek. Az evolúció ismét megtalálta a módját, hogy a kockázatot lehetőséggé alakítsa, és olyan fajt formált, amely képes kortyolni anélkül, hogy megbotlana. A tuatara bőr alatt egy harmadik szemmel rendelkezik. A tuatara, Új-Zéland őshonos hüllője, az egyetlen túlélője egy olyan vonalnak, amely több mint 200 millió évvel ezelőtt vált el más hüllőktől. Sok ősi jellemzője közül az egyik a harmadik szem, egy fényérzékeny szerv, amely a bőr alatt, a fejének tetején található. Bár nem képez képeket, ez a parietális szem érzékeli a fényváltozásokat, és segíthet a cirkadián ritmusok vagy a szezonális viselkedés szabályozásában. Legjobban a fiatal egyedeknél látható, ahogy a tóittara érik, fokozatosan elhalványul. Az evolúció nem törölte el ezt a primitív jellemzőt. Egyszerűen a felszín alá rejtette, ahol továbbra is csendben figyeli az eget. A vombatok kocka alakú ürüléket produkálnak.
Az ausztrál vombatok az egyetlen ismert állatok, amelyek kocka alakú székletet termelnek. Ez a furcsa alkalmazkodás lehetővé teszi, hogy az ürülék szépen egymásra rakódjon, megakadályozva, hogy elguruljon, ami hasznos tulajdonság a terület megjelölésére a dombos területen, ahol élnek. A kocka alak nem egy négyzet alakú végbélnyílás által keletkezik, hanem a bél különböző részein lévő eltérő rugalmasság által. Ahogy az ürülék megszárad és összenyomódik, az izomösszehúzódások éles széleket formálnak belőle. Ez egy példa arra, hogy még a legbanálisabb jellemzők is hogyan formálódhatnak az evolúciós nyomás hatására, és hogyan születhet geometria a bélbiológiából. Néhány pók fejlődött ki, hogy utánozza a hangyákat. A rovarvilágban a hangyákat félik és tisztelik erejük és szervezettségük miatt. Néhány pók úgy fejlődött, hogy kihasználja ezt a hírnevet, szinte tökéletesen utánozva a hangyákat. Keskenyebbé teszik a derekukat, a mellső lábaikat antenna módjára mozgatják, és rángatózó, hangyaszerű mozgásokat vesznek fel. Ez a álcázás segíthet elkerülni a ragadozókat, vagy észrevétlenül bejutni a hangyabolyokba. Ez nem csupán vizuális utánzás, hanem viselkedésbeli is. Az evolúció a testüket és szokásaikat úgy formálta, hogy egy teljesen más fajra hasonlítsanak. Ez egy csendes álcázási forma, amely nem láthatatlanságból, hanem utánzásból épül fel. A páva farkai a szexuális szelekció termékei. A páva bonyolult farka rejtély. Óriási, színes, és nehezíti a repülést. Miért kedvezne az evolúció egy ilyen tehernek? A válasz a szexuális szelekcióban rejlik, egy olyan folyamatban, ahol azokat a jellemzőket részesítik előnyben, amelyek javítják a párzási sikert, még akkor is, ha csökkentik a túlélést. A tojók a legnagyobb, legszimmetrikusabb farkú hímeket részesítik előnyben. Az idő múlásával ez a preferencia az extravagancia evolúcióját ösztönözte. A farok egy jel, egy költséges, őszinte megjelenítése az egészségnek és a genetikai alkalmasságnak. Lehet, hogy nem tűnik praktikusnak, de az evolúciós vonzalom piacán a szépség megérheti az árat. A csirkék még mindig hordoznak fogakra vonatkozó géneket. A modern csirkék csőrrel rendelkeznek, de DNS-ükben ott rejtőznek a fogak növesztésére vonatkozó, inaktív utasítások, egy örökség távoli fogasőseiktől. Ritka laboratóriumi kísérletek során a tudósok képesek voltak aktiválni ezeket az ősi géneket, és rudimentáris fogszerkezetek növekedését előidézni csirke embriókban. A gének még mindig ott vannak, csendben, de épp állapotban, mint archivált tervrajzok. Az evolúció nem törli el a régi utasításokat, ha csak nem muszáj. Ehelyett új alkalmazkodásokat régiakra rétegez, néha elfeledett eszközöket hagyva a genomban, készen arra, hogy a megfelelő körülmények között újra felfedezzék. A nyálkás gombák kollektív intelligenciát fejlesztettek ki. A nyálkás gombák egysejtű organizmusok, amelyek összeolvadva kiterjedt többszejtű hálózatokat alkothatnak. Annak ellenére, hogy agy vagy idegek nélkül léteznek, összetett problémákat oldanak meg, például a legrövidebb út megtalálását egy labirintusban vagy a tápanyagok optimális útvonalának kidolgozását több élelmiszerforrás között. Ezt kémiai jeleken keresztül kommunikálva, valós időben alakjukat és mozgásukat igazítva teszik. Amit intelligenciának nevezünk, sokféle formában fejlődött ki, és a nyálkás gombák az egyik legegyszerűbb, mégis hátborzongatóan hatékony példát képviselik. Döntéshozataluk nem neuronokból, hanem az önszerveződés fizikájából ered. Kiderült, hogy az evolúciónak nem mindig van szüksége elmére a jó választás meghozatalához. Néhány garnélarák olyan gyorsan tud csattanni, hogy fényt hoz létre. A pisztolygarnéla egy speciális csáppal rendelkezik, amely olyan erővel csattan össze, hogy buborékot képez. Amikor ez a buborék összeomlik, hangot, hőt és még egy apró fényvillanást is generál. Ezt a jelenséget, amelyet kavitationnak neveznek, azonnal meg tudja sokkolni vagy megölni a prédát. Az összeomló buborék belsejében a hőmérsékletek rövid időre több ezer fokra emelkednek. Bár egy apró térben, a garnélarák maga sértetlen marad, védve egy kemény külső váz által és egy evolúciós tervezés által, amely az izomerejét robbanásos erővé alakítja. Emlékeztet arra, hogy az evolúció egyszerű részeket, mint például egy csáp, hihetetlen precizitású, nagy sebességű eszközökké alakíthat. A pandák hamis hüvelykujjal rendelkeznek, amely egy csuklós csontból készült. A hatalmas pandák életük nagy részét bambuszevésével töltik. Ahhoz, hogy hatékonyan meg tudják fogni, egy furcsa jellemzőt fejlesztettek ki.
Egy hatodik ujj, amely nem egy digitális ujj, hanem egy megnagyobbított csuklós csont. Ez a csont, a radiális sesamoid, hüvelykujjként működik, lehetővé téve számukra, hogy meglepően ügyesen tartsák és hámozzák a bambuszszárakat. Ez nem igazi ujj, csupán a csukló átalakított része. De evolúciós szempontból épp úgy működik. A természetes kiválasztásnak nincs szüksége eleganciára vagy anatómiai tisztaságra, csak arra, hogy a struktúra segítse az állat túlélését és fejlődését. A tardigrádok talán más fajoktól kölcsönöztek géneket. A tardigrádok, más néven vízimedvék, mikroszkopikus lények, amelyek híresek extrém túlélési képességeikről, beleértve a sugárzás, fagyás, forralás és az űr vákuumának elviselését. Ennek a szívósságnak az egyik lehetséges oka a genomjukban rejlik. Tanulmányok arra utalnak, hogy lehet, hogy DNS-ük egy részét vízszintes génátvitellel szerezték be, ami azt jelenti, hogy gének léptek be a genomjukba baktériumokból vagy más organizmusokból. Ez a folyamat ritka az állatoknál, de gyakori a mikrobák között. Ha megerősítik, az azt sugallja, hogy az evolúció néha átlépheti a fajhatárokat a genetikai szinten, elmosva a határt az öröklődés és az felszívódás között. A madárdal tanult, nem ösztönös. Sok énekes madár esetében a gyönyörű, összetett dalok, amelyeket hallunk, nem születéskor beprogramozottak. Ehelyett a fiatal madaraknak hallgatniuk, utánozniuk és gyakorolniuk kell, gyakran a szülőktől vagy közeli felnőttektől tanulva egy kritikus időszak alatt. Ha elszigetelten nevelik őket, soha nem tanulják meg a Zsoltár teljes változatát. Ez a képesség, amelyet vokális tanulásnak neveznek, ritka az állatvilágban, és meglepő párhuzamokat mutat az emberi nyelv fejlődésével. Az evolúció a madár agyát plastikussá, rugalmasan, alkalmazkodóvá és a hangokra reagálóvá formálta. Ami csiripeléssel kezdődik, az zenévé válik, nem gének által, hanem kultúra révén. Néhány medúza képes visszafelé öregedni. A medúza Tolpsisdoni egy megdöbbentő képességet fejlesztett ki. Amikor megsérül vagy stressz éri, képes visszaállítani sejtjeit egy korábbi fejlődési szakaszba, gyakorlatilag újra kezdi az életét. Ezt a transzifiációs folyamatot hívják, amely lehetővé teszi, hogy a felnőtt sejtek különböző típusokká alakuljanak, visszaforgatva a biológiai időt. A medúza visszatér a polip szakaszába, egy felülethez rögzítve, és képes új felnőtté fejlődni. Ez a ciklus végtelenül megismételhető, amiért az immortális medúza becenevet kapta. Ez nem igazi halhatatlanság. Még mindig meghalhatnak. De az evolúció adott nekik egy kiskaput az öregedésben, amit egyetlen gerinces sem tudott eddig megugrani. Az embereknek van egy vestigális fülmozgásizma. A füled mögött van egy apró izomcsík, amely a legtöbb embernél egyáltalán nem csinál semmit. De egyes egyénekben még mindig gyengén remeg a hangra. Ez egy maradvány a korábbi emlősősöktől, akik képesek voltak a fülüket radarantenna módjára forgatni, nyomon követve a ragadozókat vagy a prédát. Olyan állatoknál, mint a macskák vagy a szarvasok, ezek az izmok még mindig teljesen működőképesek. Nálunk csak mint inaktív vezetékek maradtak, egy halvány anatómiai emlék egy éberebb és állatszerűbb múltról. Az evolúció nem mindig törli a régi funkciókat. Néha csak hagyja, hogy elhalványuljanak. A nőstény hiénák átalakultak álpénisszé. A foltos hiénák esetében a nőstények olyan reproduktív anatómiát fejlesztettek ki, amely szorosan hasonlít a hímekére, ezt az álpénisznek nevezett tulajdonságot. Ezt a struktúrát vizeletürítésre, párzásra és még szülésre is használják. Ennek oka valószínűleg hormonális. A nőstény hiénák szokatlanul magas androgén szintnek vannak kitéve a fejlődés során, ami fokozza az agressziót és a társadalmi dominanciát. Matriarchális társadalmukban a nőstények nagyobbak, erősebbek és magasabb rangúak, mint a hímek. Az álpénisz nem csupán egy érdekesség. Ez egy összetett evolúciós kompromisszum része, amely meglepő módon formálja a társadalmi viselkedést, a reproduktív költségeket és a fizikai formát. A barlangi bogarak elvesztették a szárnyaikat és a szemeiket. A barlangok örök sötétségében sok bogárfaj visszafelé fejlődött, elhagyva azokat a tulajdonságokat, amelyek már nem hasznosak. A szárnyaik zsugorodnak vagy teljesen eltűnnek, és a szemeik csökkennek vagy teljesen eltűnnek. Generációk során az energia, amely korábban a látásra és a repülésre ment, más érzékekre, például a tapintásra és a szaglásra irányul.
Ezt a folyamatot regresszív evolúciónak hívják, és gyakori az elszigetelt, erőforráskorlátozott környezetekben. Ez nem teszi az állatot kevésbé fejletté, csak jobban specializáltá a környezetére. A barlangokban a vakság nem hiba. Ez előny. Néhány szalamandra képes teljes végtagokat újra növeszteni. Míg az emberek képesek gyógyítani a vágásokat és töréseket, egyes szalamandrák sokkal többre képesek, egész végtagokat regenerálnak, beleértve a csontokat, izmokat, idegeket és bőrt. Ha egy lábat elveszít egy ragadozó, az hetek vagy hónapok alatt visszanő, gyakran tökéletesen működőképesen. Ez a képesség olyan specializált sejtekből származik, amelyek visszatérnek egy őssejtszerű állapotba, képesek bonyolult struktúrák újjáépítésére. Az evolúció ezt a tulajdonságot megőrizte bizonyos kétéltűekben, de a legtöbb gerincesből elvesztette. A tudósok most szalamandrákat tanulmányoznak, hogy megértsék, vajon a regeneráció titkai egy napon feltárulhatnak-e bennünket. Számukra ez egyszerűen biológia, ősi, elegáns és rutinszerű. A coelacantot 65 millió éve kihaltnak hitték. A 20. század nagy részében a coelacant csak fosszíliákból volt ismert, egy lobefinnet hal, amelyről úgy vélték, hogy a dinoszauruszokkal együtt eltűnt. Aztán 1938-ban egy élő példányt húztak ki Dél-Afrika vizeiből. Ez egy evolúciós lázár volt, egy faj, amely több százmillió éve változatlan, mély, hideg óceánokban élve, ahol alig él más. Finnyei a protoolmokra hasonlítanak, nyomokat adva arról, hogyan léphettek először a halak a szárazföldre. Az élő coelacant felfedezése nem írta át az evolúciót. Megerősítette azt, megmutatva, hogyan élhetnek túlősi vonalak sokkal tovább, mint amit elképzelünk. A folyóhalak csőrformájú fogakat fejlesztettek ki a héjak összetörésére. A folyóhalak legjobban arról ismertek, hogy képesek felfújni magukat, de a legfontosabb evolúciós eszközük a fogaik. Ezek a fogak egy erős csőrformájú struktúrává olvadnak össze, lehetővé téve a folyóhalak számára, hogy összetörjék a csigák, kagylók és rákfélék kemény héját. Idővel állkapcsuk nem csak harapásra, hanem őrlésre is alkalmazkodott, élő diótörők kialakítva őket. Ez a fogászati fúzió olyan hatékony, hogy a folyóhalak még a korellokat is képesek szétszedni. A csőr nem új csontokból készül, hanem a meglévő fogak átalakításából és összeolvadásából, egy finom evolúciós szerkesztés, amely egy egyszerű szájat precíziós eszközzé alakított. A termeszek és a tehenek közös emésztési stratégiát osztanak meg. Különbségeik ellenére a termeszek és a kérődzők, mint a tehenek, hasonló módszert fejlesztettek ki a kemény növényi anyag emésztésére. Szimbiózis a mikrobákkal. Mindkét csoport hatalmas baktérium és protozoa közösségeket tart fenn a specializált bélkamrákban, amelyek lebontják a cellulózt felhasználható energiává. A termeszeknél ez a hátsó bélben történik. A teheneknél a többkamrás gyomorban kezdődik. Ez a folyamat lehetővé teszi mindkét állat számára, hogy olyan táplálékon éljenek, amelyet a legtöbb lény nem tud emészteni. Ez egy evolúciós szövetség, ahol két faj, a gazda és a mikroba együtt fejlődik, fűt és fát táplálékká alakítva ősi együttműködés révén. A hímangolnák állandó parazitákká válnak. Néhány mélytengeri angolnafajban a hímek aprók a nőstényekhez képest, és az evolúció szélsőségesen alakította át partnerségüket. Amikor egy hím párt talál, a fogaival rátapad a nőstény testére. Idővel szöveteik összeolvadnak. Szervei feloldódnak, kivéve a heréket, amelyek megmaradnak, hogy spermát termeljenek. Élő appendixé válik, állandóan hozzákapcsolódva, táplálva az ő véráramából. Ez a furcsa reproduktív fúzió olyan környezetben fejlődött ki, ahol a párkeresés ritka. A szeparáció megszüntetésével az evolúció megoldotta a távolság problémáját, létrehozva egy uniót, amely egyaránt groteszk és hatékony. A korellok fényvédőt fejlesztettek ki fluoreszkencia révén. A sekély trópusi zátonyokon egyes korellok ragyogó fluoreszkáló színekben, vörösben, zöldben és kékben világítanak. Ez a fény nem csupán dekoratív. Olyan fényvédőként szolgál, amely megvédi a korellt és szimbiotikus algáit az intenzív ultraibolya sugárzástól. A fluoreszkens fény a káros fényt biztonságosabb hullámhosszokra irányítja, lehetővé téve a fotoszintézist a károsodás nélkül. Ezek a pigmentek függetlenül fejlődtek ki különböző korellfajokban, amelyek a specifikus mélységekhez és fényviszonyokhoz lettek igazítva. Az evolúció a molekuláris szinten élő pajzsot hozott létre, amely a napfényt színné, a színt pedig túléléssé alakítja.
A bálnák és a vízilovak közeli rokonok. Bár az egyik a szárazföldön kószál, a másik pedig a tengert uralja, a vízilovak és a bálnák meglepő evolúciós kapcsolatot osztanak meg. A genetikai és fosszilis bizonyítékok mindkettőt egy Archaeopteryx nevű csoportba helyezik, az eseményábú unulletbe. Közös ősük körülbelül 55 millió évvel ezelőtt élt, és valószínűleg egy félig vízi, disznó méretű állatra hasonlított, amelynek patái voltak és kedvelte a vizet. Idővel az egyik vonal teljesen visszatért az óceánba és citációkká vált. A másik a mocsarakban maradt és modern vízilovakká alakult. Emlékeztet arra, hogy az evolúciós kapcsolatok gyakran rejtve maradnak a felszín alatt, nem a megjelenés, hanem a közös történelem formálja őket. Az átmeneti fosszíliák minden főbb csoportot összekapcsolnak. Az evolúcióval kapcsolatos egyik legkitartóbb mitosz az, hogy hiányoznak az átmeneti fosszíliák. De az igazság éppen ellenkezője. A protolimmal rendelkező halaktól a fogakkal és karmokkal rendelkező korai madarakig a paleontológusok rendkívüli nyilvántartást fedeztek fel olyan formákról, amelyek elmosódnak a főbb csoportok közötti határok. Az olyan fosszíliák, mint a Tektlik, Archaeopteryx és Andopithecus mindegyike egy átalakulás pillanatát ragadja meg. Ezek nem hiányzó láncszemek. Jól dokumentált ágak az élet fáján. Az evolúció nem ugrásokban működik, hanem kis, egyenletes lépésekben, és a lábunk alatt lévő kőrétegekben ezek a lépések csontban vannak rögzítve. Az evolúció néha hirtelen kitörésekben mozog. Míg az evolúciót gyakran fokozatosnak írják le, a fosszilis nyilvántartás azt mutatja, hogy a fajok néha viszonylag változatlanok maradnak hosszú időn keresztül, amit rövid, gyors átalakulású időszakok követnek. Ezt a mintát nevezik punctuated equilibriumnak. Azt sugallja, hogy a legtöbb evolúciós változás elszigetelt populációkban, rövid geológiai időskálákon történik, gyakran környezeti változások, migráció vagy új ökológiai fülkék által kiváltva. Ezek a kitörések megkülönböztető aláírásokat hagynak a fosszilis nyilvántartásban, új fajok hirtelen megjelenésével, nem pedig simán egy formából a következőbe való átmenettel. Az evolúció nem mindig folyik, mint egy folyó. Néha úgy ugrik, mint egy szikra. Néhány hal többször is kifejlesztette a fagyállót. Az északi és a déli sarki jéghideg vizeiben számos halfaj különleges fehérjéket fejlesztett ki, amelyek megakadályozzák, hogy a vérük megfagyjon. Ezek a fagyálló fehérjék kötődnek a jégkristályokhoz, és megakadályozzák azok növekedését. Figyelemre méltó, hogy az arktikus tőkehal és az antarktikus hanoidok függetlenül fejlődtek ki ezekkel a fehérjékkel, teljesen különböző genetikai kiindulópontokat használva. Ez a konvergens evolúció figyelemre méltó esete. Két különálló megoldás ugyanarra a halálos problémára. Amikor a víz hőmérséklete nulla alá csökken, a túlélés nem az erőn vagy a sebességen múlik, hanem a biokémián. És ezeknél a halaknál az evolúció molekuláris lereménnyel válaszolt a hidegre. A kígyók még mindig hordozzák a lábak tervrajzát. Bár a modern kígyók lábak nélküliek, genomaik még mindig tartalmazzák a végtagfejlődésért felelős gének maradványait. A pitonokban és a boa kígyókban apró, vestigális hátsó végtagcsontok, úgynevezett medencei tüskék találhatók a farok közelében. Ezek nem funkcionális lábak, de evolúciós szellemek. Az embriók kígyók még a végtagok kialakulásának kezdetén állnak meg a folyamat során. Genetikai tanulmányok kimutatták, hogy a lábak elvesztése nem egyetlen mutációnak volt köszönhető, hanem a változások fokozatos felhalmozódásának, amely leállította a végtagépítési programot. A tervrajzok még mindig ott vannak, elmentve, felhasználatlanul. A DNS-ed ősi vírusok maradványait tartalmazza. Millió évek során a retrovírusok beillesztették genetikai anyagukat őszeink DNS-ébe, és ennek egy része ma is ott maradt. A humán genomban körülbelül 8% vírusos szekvenciákból áll, amelyeket generációkon keresztül örökítettek, mint genetikai fosszíliákat. A legtöbb már nem aktív, de néhány még mindig befolyásolhatja, hogyan fejeződnek ki géneink. Ezeket a fragmentumokat endogén retrovírusoknak hívják, és ősi fertőzések nyomait őrzik, amelyek formálták evolúciós múltunkat. Az evolúció nem csupán az alkalmazkodásról és a túlélésről szól. Ez is az ősi csaták nyomairól szól, amelyek az élet kódjába íródtak. A haruszók kezekké váltak a 4 végtagú állatokban. A kezed csontjai, a sugár, a sínkcsont, a csukló és az ujjak az ősi lebenyes halak uszonyainak struktúráiból fejlődtek ki. Olyan fosszíliák, mint a Tektlik,
világosan mutatják az átmenetet, ízületes uszonyokkal, amelyek képesek voltak súlyt hordozni és mozgást lehetővé tenni sekély vízben. Idővel ezeket a csontokat átalakították olyan végtagokká, amelyek képesek voltak a szárazföldön járni. Genetikai tanulmányok megerősítik, hogy ugyanazok a fejlődési gének mintázatot mutatnak mind a halúszók, mind az emberi kezek esetében. Az evolúció nem üres lapról indult. Egy meglévő keretrendszert módosított. Minden alkalommal, amikor mozgatod az ujjaidat, olyan eszközöket használsz, amelyeket egy olyan vonal alakított ki, amely valaha az ősi tengerekben úszott. A tollak a repülés előtt fejlődtek ki. A tollak nem a repülés céljából keletkeztek. A korai tollas dinoszauruszok valószínűleg szigetelésre, álcázásra vagy bemutatásra használták őket, jóval azelőtt, hogy bármely lény a levegőbe emelkedett volna. A fosszíliák azt mutatják, hogy primitív tollak jelentek meg kis teropoda dinoszauruszokban, amelyek közül néhány bonyolult tollazattal rendelkezett, de nem voltak egyértelmű alkalmazkodások a repüléshez. Csak később finomodtak a tollak a siklásra és a madarak által végzett aktív repülésre. A fejlődés gyakran átkonfigurálja a meglévő jellemzőket új célokra, ezt a folyamatot adaptációnak nevezik. Ami kezdetben melegség volt, az emelkedéssé vált. Ami egykor díszítette a testet, az szárnyakká alakult. Az emberi szaglás ősi és meglepően erős. Bár gyakran gyengébbnek tartják, mint más állatoké, az emberi szaglás még mindig figyelemre méltóan érzékeny. Több mint 1 trillió különböző illatot tudunk érzékelni egy hatalmas illatérzékelő géncsaládnak köszönhetően, amelyek közül sokat örököltünk és módosítottunk milliók során. Ezek a gének a gerincesek fejlődésének korai szakaszában keletkeztek, amikor a szaglás központi szerepet játszott a túlélésben, navigációban és kommunikációban. Az emberek esetében sok deaktiválódott, de a megmaradtak még mindig erősek. A fejlődés nem távolította el a szaglás képességünket. Csak egy másik világra hangolta. Olyan világra, ahol a látás került a középpontba. Néhány rovar úgy fejlődött, hogy tökéletesen utánozza a leveleket, hogy még harapásnyomokat is mutat. A levélrovarok rendkívüli álcázási formát fejlesztettek ki. Nem csak hogy alakra és színre hasonlítanak a levelekhez, hanem egyes fajok olyan jelöléseket mutatnak, amelyek utánozzák a rovarok által rágott lyukakat. A lábaik szárakra hasonlítanak. A testük lágyan ringatózik, mint a szélben a lomb. Színük pedig pontosan illeszkedhet a környező növények árnyalatához. Ez a részletesség számtalan generáción átfejlődött a természetes szelekció során, ahol azok, akik a legjobban hasonlítottak az ehetőtlen levelekhez, a legvalószínűbb túlélők voltak. Olyan illúzió ez, hogy még a ragadozók is nehezen tudták megkülönböztetni az életet a növényi anyagtól. Ebben az esetben a fejlődés művésszé vált. Az emberek még mindig fejlődnek. A fejlődés nem állt meg a mezőgazdaság, a nyelv vagy a városok feltalálásával. Ma is folytatódik finom módokon. A laktóztoleranciával, a magaslati túléléssel, a betegségekkel szembeni ellenállással és még az agy szerkezetével kapcsolatos gének mind megváltoztak az emberi populációkban az elmúlt 10,000 évben. Néhány régióban a természetes szelekció a vastagabb csontú, jobb hőmérséklettűréssel vagy megváltozott anyagcserével rendelkező embereket részesítette előnyben. A kulturális változások új nyomásokat és új irányokat teremtenek a fejlődés számára. Nem vagyunk befejezett termék. Egy élő folyamat részei vagyunk, még mindig változunk, csak csendesebben, mint korábban. A teknősök páncélja a bordáikból készül. A teknős páncél nem külső struktúra, mint egy páncél. Az állat saját vázából épül fel. A páncélt alkotó széles, összeforrt lemezek módosított bordák és csigolyák, amelyek kifelé görbülnek, majd megkeményednek. Ez az egyedi adaptáció fokozatosan fejlődött, a fosszilis bizonyítékok átmeneti formákat mutatnak, amelyek részben kibővült bordákkal rendelkeztek, de teljes páncél nélkül. Az eredmény egy olyan állat, amelynek teste úgy van formálva, mint a várfala. A fejlődés nem adott hozzá valami újat. Csak azt hajtogatta, ami már ott volt, egy élő pajcssá. A teknős a külső oldalán hordja a vázát, mint egy belülről növő vár. A fiatalokat tejjel táplálni a születés előtt fejlődött ki. A tej a emlősök meghatározó jellemzője, de lehet, hogy még azelőtt fejlődött ki, hogy az emlősök élő utódokat szültek volna. A korai emlősősök esetében a tej nem csak táplálékként szolgálhatott, hanem a tojások nedvességtartalmának megőrzésére és a fertőzésektől való védelmére is.
idővel tápanyagban gazdagabbá vált, és végül teljesen felváltotta a tojást. Még a monotremák, mint a kacsacsőrű emlős és az echidna, amelyek még mindig tojásokat tojnak, és termelnek tejet, hogy táplálják utódaikat. Ez az evolúciós folyamat megmutatja, hogyan változhat meg egy alkalmazkodás funkciója, fokozatosan új szerepeket átvéve. Ami nedvességként kezdődött, táplálékká vált, és végül egy egész életformához tartozó meghatározó jellemvonássá alakult. Az emberi állkapocsnak nincs egyértelmű funkciója. A test legtöbb csontjával ellentétben az emberi állkapocsnak nincs nyilvánvaló mechanikai vagy szerkezeti szerepe. Nem segít a rágásban vagy a beszédben, és más főemlősök jól megvannak nélküle. Mégis, minden modern embernek van egy. Néhány tudós úgy véli, hogy az állkapocs az evolúció során csökkenő állcsont méretének mellékterméke, egy emlék, amely hátramaradt, ahogy az arcunk laposabbá és kevésbé robusztussá vált. Mások azt javasolják, hogy szerepet játszhat a szexuális kiválasztásban vagy az arcképződésben. Bármi is legyen az eredete, az állkapocs egy kis anatómiai rejtély, emlékeztető arra, hogy nem minden jellemző a szándékos tervezés eredménye. Néhány csak maradvány, ami sosem tűnt el. A libabőr a szőrzet maradványa. Amikor hideget vagy félelmet érzel, a hajtűszők alján lévő apró izmok összehúzódnak, ami miatt a bőrödön lévő szőrszálak felállnak. Vastag szőrű állatoknál ez a reflex felfújja a bundát a szigetelés érdekében, vagy nagyobbnak tűnik a veszély előtt. Az embereknél, akiknek bőrük többségében szőrtelen, a hatás szinte haszontalan, egy fantomjelzés a múltból, amelyben már nem élünk. A libabőr egy evolúciós relikvia, a fizikai visszhangja egy olyan időnek, amikor őseink a szőrre támaszkodtak a melegség megőrzésére, és a félelem a hajukat páncélként emelte. A hollók és a varjak intelligenciája a főemlősökkel vetekszik. A corvid családtagjai, beleértve a hollókat, varjakat és jégmadarakat, kivételes kognitív képességeket fejlesztettek ki. Eszközöket használnak, rejtvényeket oldanak meg, arcokat ismernek fel, sőt, a jövőbeli szükségleteikre is terveznek. Az agyuk szerkezete eltér a többi emlősétől. Mégis, sok olyan intelligens viselkedést mutatnak, amelyeket a majmok és a delfinek esetében is megfigyelhetünk. Ez a kogníció szintjén a konvergens evolúció példája, ahol rendkívül eltérő agyszerkezetek hasonló mentális képességeket fejlesztettek ki. Kiderült, hogy az intelligencia nem kötődik egyetlen formához vagy fajhoz. Bárhol megjelenhet, ahol a probléma megoldásra és a memóriára gyakorolt nyomás elég erős. A repülésképtelen madarak világszerte evolválódnak. A repülésképtelenség sokszor kialakult a madaraknál, emlősök, emuk, kiwi, reák és pingvinek között, mások mellett. Gyakran ez szigeteken vagy ragadozóktól mentes környezetekben történik, ahol a repülés energiaigénye meghaladja annak előnyeit. Miután a földön maradnak, ezek a madarak gyakran erős lábakat fejlesztenek a futáshoz vagy úszáshoz. A szárnyak zsugorodnak, a mellcsont laposabbá válik, és a test az egyensúly és a sebesség felé mozdul el. A repülés, bár figyelemre méltó, nem mindig szükséges. És a megfelelő környezetben az evolúció elviszi, nem mint veszteséget, hanem mint a fókusz elmozdulását a szárazföldi vagy tengeri élet felé. Az emberi agy mérete háromszorosára nőtt mindössze néhány millió év alatt. Más főemlősökhöz képest az emberi agy evolúciós szempontból kiugró, különösen a neokortex, ahol a gondolkodás, a nyelv és a képzelet él. Kevesebb mint 3 millió év alatt őseink a csimpánzok méretű agyától eljutottak a ma is hordozott, hatalmas, energiaigényes szervhez. Ez a gyors bővülés sokféle erő által vezérelt lehetett, eszközhasználat, társadalmi összetettség, környezeti kihívások vagy nyelv. Bármi is legyen az oké, az eredmény egy olyan agy, amely a nyugalmi energiánk 20%-át fogyasztja, és művészetet, technológiát és tudományt teremt. Az evolúció nem mindig lassan halad. Néha előre rohan. A bölcsességfogak egy zsugorodó örökség. Őszeinknek nagyobb állkapcsuk és több foguk volt, beleértve a teljes szőrösmersz készletet, amelyet ma bölcsességfogaknak nevezünk. Ezek segítettek megőrölni a kemény, nyers ételeket, jóval a főzés és a mezőgazdaság előtt. De ahogy az étrendünk megváltozott és az arcunk kisebb lett, már nem volt hely azoknak a plusz fogaknak. Ma sok ember eltávolítatja őket, vagy soha nem is fejlődnek ki. Néhány populációban a bölcsességfogak génje lassan elveszik. Ezek emlékeztetnek egy rágásintenzív múltra, amelyet a modern állkapcsok már nem tudnak befogadni.
Az evolúció folytatódik, egy fogorvosi látogatás után. Te egy evolúciós mozaik vagy. A tested nem egyetlen terméke, hanem egy patchwork alkalmazkodásokból, amelyek mély időn keresztül rétegeződtek. A gerinced egy módosított halváz. A kezeid újrahasznosított úszonyok. A tüdőd levegőhólyagokból fejlődött ki. Még a csuklásod is lehet egy kétéltű múlt visszhangja. Minden részed történeteket hordoz olyan organizmusokról, amelyek rég kihaltak. Minden sejt és struktúra ősi nyomások, környezetek és balesetek által formálódott. Nem vagy különálló az élet fájától. Te egy ága vagy, amely még mindig nő, még mindig változik, egy élő mozaik mindarról, ami előtted volt. Zene, és így óceánokon és erdőkön, sivatagokon és genomokon át, 100 csendes pillantáson keresztül vándoroltunk, hogy lássuk, hogyan formálja magát az élet lassan, furcsán és mindig mozgásban. Az evolúció nem csupán a kövületekről és a kőről szól. Tollakban, ujjakban, ösztönökben és csendes anatómiai visszhangokban íródik. Él a gerinced ívében, az állkapcsod izmaiban, a légzésed ritmusában. Még most is, a folyamat folytatódik a gleccserek alatt lévő baktériumokban. A madarak dalainak változásában, a gének csendes öröklődésében, amelyeket egyik generációról a másikra adnak át, semmi sem áll meg. Még mi sem. És így a csendes csillagok alatt a történet folytatódik. Remélem, jól alszol és lágyan álmodsz. Jó ét! Zene, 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 zene. Zene, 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 zene. Zene, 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 zene. Zene, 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 zene. Zene, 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 zene. Zene, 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 zene. Zene, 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 köszönöm. Zene, zene, köszönöm. Hő. Hő. Zene, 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 köszönöm. Zene, hő. Hő. Zene, zene, köszönöm. Zene, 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 hő. Hő. Zene, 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 hő. Hő. Zene, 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 hő. Hő. Zene, köszönöm, zene, neked. Zene, hő. Hő. Zene, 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 köszönöm, zene, neked. Zene, zene, hő. Hő. Zene, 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 köszönöm. Zene, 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 csodásan csinálod, zene, zene, zene.